Sziasztok! Itt vagyunk az Agromas Expo kiállításon, és a második nap reggelén hol kezdhetnénk az első beszélgetésünket, mint az AG Open standon. Itt áll mellettem Szaszkó Sándor, ugye az AG Open rendszereknek az egyik magyarországi elterjesztője, egyébként ugye mérnök és gazdálkodó. Mielőtt az első kérdésemet felteszem, utána ígérem, hagylak még beszélni. Ugye volt egy videónk veletek és Balázssal, ott találjátok hátul, majd vele is beszélgetek, amikor Szántóföldön megnéztük, hogy mit tud ez a nyílt forráskódú robotkormányzási rendszer. Viszont akkor például nem tudtunk belenézni a traktor belsejébe, de most hoztatok eszközöket, ezeket megmutatjuk. De építsük rá arra a YouTube-os videóra ezt a beszélgetést. Mivel készültetek most ide az Agromas Expo kiállításra? Sziasztok, én is üdvözlök mindenkit. Nekünk itt az elsődleges dolgunk, hogy nagyon sokan megjelennek, és hogy ismertessük azt, hogy lehet egy komplett automata kormányzási tehát szereld magad verzióban, tehát hogy ebben nagyon különbözünk, hogy itt nálunk kell beszerelni a rendszert, egyben megkapni. Ez az, ami egyébként újdonság, hogy a kódok, az eszközök, a hardverek azok elérhetőek darabonként mindenki számára külön is megvásárolható. Ha tőlünk veszitek, akkor egyben kaptok egy komplett rendszert, és sokkal nagyobb egységekre van a garancia. És nagyon izgalmas egyébként, mert iszonyatosan sok ember jön ide és nézi most ezt a rendszert. Igen, ugye van már mögöttünk egy nap, most éppen tényleg a reggel van, most nyitott a rendezvény, de szerintem alig győztétek, tényleg itt folyamatosan tömeg volt a stand előtt, és ugye közben látjuk, hogy ugye szimulációban megy éppen az egyik robotkormány rendszeretek. Amit itt ezen látni lehet, az a kormányforgatásnál, hogy nálunk nem pozíció van, hanem sebességforgatás van hozzá, és ezért kicsit finomabban megy a korváslány, de a demóban egy kicsit durvábban is megy, tehát hogy ez egy nagy előnye, és szerintem nagyon szép fejlesztése azért, mert a gazda sokat látja a kormányt, és a legtöbb hasonló kormányhoz képest szerintem nekünk sokkal finomabb a forgatásunk. Ezt próbáljuk egy picit itt a demóban megmutatni. Meg azt, hogy a automata szakaszolás, virtuális, vagy akár majd mutatjuk, hogy lehetnek ilyen kiegészítőek, de maga ez a rendszer, ez a komplét dolog, ez már rögtön tudja azt, hogy az embernek segít például kapcsolgatni, hogy mikor kell a permetezőt lemek felkapcsolni. Ami újdonságunk, hogy egy 3-sávos antennánk van, ami mágneses talpú, és optikailag is most már egy kicsit jobban hasonlít az ilyen nagyobb antennákra. Mi hiszünk, hogy teljesen jó volt a kis fekete antennánk is, de ezt talán egy kicsit a vevőigények miatt is alakítottuk ki. A design az 2020-as években nagyon-nagyon fontos. Látjuk ezt még a traktorgyártóknál is, hogy abszolút, milyen egy pillanatunk van csak, hogy ide pillanat valaki, és akkor mi lehet ez, és mi nem, és egy nagy antenna van. De hadd mondjam színesnek el, hogy volt olyan gazda, aki az MTZ-jére inkább kérte a 20 000 forinttal drágább ilyen talpas antennát, csak hogy lássák, hogy ő neki akkor azon van rendszere. És akkor jó, hogy bedobtad ugye ezt az MTZ-t, egy picit ugye erre fűztem fel ugye a múltkori videónkat is. Ez azt jelenti, hogy bármilyen erőgépbe integrálhatók ezek a rendszerek? Igen. Az alapszettünk talán a legszélesebb körben, tehát hogy ez bármibe. Aztán van a költséghatékonyabb verziónk, ez ugye Na akkor nézzük meg, mert ugye jól átvezetted, tök jó volt, nem? A fogaskerekes verzió, amikor feltesszük a kormány alá a fogaskereket, és mozgatjuk. Itt ugye van egy jelentős ellenállás, de szerencsére ez kikapcsolható ezzel, és akkor közúton egy fizikai lehatárolás van. Ő az, amit 550 000 forintért meg lehet kapni a beépítő szettet, és itt az embernek iszonyatos előny, hogyha régi traktorja van és kilátszik a kormányoszlop, mert akkor csak fel kell ezt gyakorlatilag húzatni ezzel az úbilincsel. Hogyha van egy műanyag borítás, hát akkor 1-2 óra hosszát azért el kell hekkelni vele, de ezt is meg szoktuk oldani, vagy meg szokták oldani a gazdák. Ez a legegyszerűbb változat. Ez a legegyszerűbb változat. Akkor nézzük, hogy mi van még. Ugye van itt újdonság is például, de nem akarok itt a sorrendeden változtatni, úgyhogy... Picit arról mesélnék, hogy az a két szett most itt igazából, amit hozunk,
És akkor a következő kérdés az, hogy mi költségünk lesz még ezzel, mert hogy mindennel van költség, és akkor erre van a közösségnek egy zseniális megoldása, amit mi csak támogatunk, segítünk. Ez az RTK. Ez az ingyen RTK. Most ezt így írtuk ki, tudjuk, hogy semmi sincs ingyen, és akkor hagyj fejtsem ki ezt pontosabban, hogyha erre van egy pici terünk. Arról van szó, hogy korrekciós bázisokat kell létesítenünk ahhoz, hogy a traktor tényleg tudja ezt a 2 cm-es pontosságot. A korrekciós bázisokat, azokat gazdák veszik meg, talán enyém volt a 3., 5. az országban, Balázs mondjuk a 10-et vásárolta itt meg, és most ott járunk, hogy 120 darab bázis van itt Kis-Magyarországon és a szűk környezetében, tehát hogy egy elég teljes lefedettségünk van. Mi ilyen nagyon konzervatívan 15 kilométert mondunk távolságra, de 25-30 kilométerig egyébként. Így van, talán a videóban is egy ilyen 30 kilométer hangzott el ideálisan, ahol érdemes, hogy legyen. Tehát a gazdák bedobják a bázisállomásnak az árát, meg az áram, meg az internetdíjat, amik azért apróságok. Van egy francia szervezet, ami ráadásul akadémiai spin-off, tehát hogy kutatásra használják, de a kutatóintézettől is pont ősszel váltak le, és egy egyesületként, egy mindentől függetlenül tartósan használható egyesületként üzemeltetik a szervereket. Miért csinálják ők ezt? Meddig csinálják? Mi a motivációjuk? Azért csinálják, mert a bázisok igazából azzal, hogy nézik az égen lévő körülbelül 3-4 tucat műholdat, és annak a jelterjedését vizsgálják, ezzel kutatási adatokat, eredményeket gyűjtenek. Tehát nekik ez ezért fontos, ezt tartósan éveken keresztül gyűjtik, és ehhez üzemeltetik nekünk a korrekciós rendszer, tehát visszaküldik, nem is olyan nagy költségen nekünk az adatokat. Tehát, hogy ez egy ilyen win-win szituáció, és ők ezért nem kérnek semmi szolgáltatási díjat, és mi nagyon hiszünk benne, hogy ez tartósan megy. A tapasztalatunk az elmúlt 2-3 évben, amit csináltuk, hogy talán egyszer vagy kétszer volt egy félnapos leállás, tehát, hogy nem tökéletes, de azért ez szerintem 3-9-es, 4-9-es megbízhatóság volt eddig. Egyesület, senki sem biztosítja azt, hogy nem lesz csak egy 3 napos kimaradás, de a tapasztalat azt mutatja, hogy nem szokott lenni, és hogy ugranak. Franciaországban egyébként ez a jelenleg használt korrekciós rendszer. Ugye ez fontos, hogy aki szeretne egy robotkormányzási rendszert tőletek, ugye megveszi az adott robotkormányzási rendszert, amiről beszéltünk meg, aminek az alapszettjét mutattad, majd utána megnézzük, hogy lehet ezt továbbfejleszteni, tehát van egy ilyen költség, és ennek az antennának a költség, azzal nem feltétlenül kell számolni, hogyha olyan helyen dolgozik a termelő, ahol már van egy bázisállomás, igaz? Így van, így van. Van ez egyáltalán nem is lenne rá szükségem, mert 15 kilométerből van 2-3 bázis. Egyébként néha a gazdák ilyenkor is vesznek, mert azt mondják, hogy biztos, vagy én is akarok közösség hozzájárulni. Ez a saját. Van az a kategória, amikor kicsit távolabb van, és akkor akár lenne is ráció benne, de hogyha ilyen 30-40 km és most egy talajmunkázok, vagy nem akarok sorközművelést csinálni, én bátran merem mondani, hogy nem muszáj akkor sem venni, hogyha egy picit távolabb van a bázis, bár ilyenkor mondjuk, hogy hasznos lenne, egy picit javítani a pontosságon, és és fehérfoltnál nincsen. Tehát így olyan van. Eset már nincsen, amikor azt mondom, hogy hát gyerekek 60 kilométerre van, nem fog működni, kacsázni fog. Tehát, hogy ez a verzió, ez mára eltűnt. És akkor ugye közben most már mutatjuk a pultot, ahol ugye a fogaskerekes megoldást az előbb már megmutattad. Tehát ez az alap, a legolcsóbb, legegyszerűbb, de lehet ezen tovább lépni. Ugye a múltkori videóban rendszeresen emlegettem, hogy hát Balázs traktorának nem mozgott a kormánya, mert hogy ugye ezt is meg lehet oldani. Igen. És képzeljétek el, hogy nagyon izgalmas ez a fejlesztési folyamat, mert hogy mi is elkezdtünk azon dolgozni, hogy legyen hidraulikus tömbünk, de kiderült, hogy az a lengyel gazdatárs, aki ezzel 2 évvel korábban kezdett, hogy jelenleg befoghatatlan előnyben volt, de szerencsére sikerült vele megállapodni, úgyhogy most már mi is forgalmazzuk a tömbjeit, és ezért most már 2 is van itt. Ugye van ez, amin 6 darab csatlakozó van, ő olyan orbitra kerül, amin 4 darab cső megy be, ez az úgynevezett nyílt vagy OC rendszer, és ahol van egy load sensing, ott van még 2 darab hidraulikus csatlakozó, olyan vékonyabb cső, ahol visszajelzést adunk a hidraulika szivattyúnak. Ezek mind arra valók, hogy van 2 engedélyező szelepünk,
amikor ők nem kapnak áramot, le van kapcsolva a főkapcsolója a rendszernek, amit ott mutathatunk is az előbb, akkor egész biztosan ez a szeleprendszer nem tud beleszólni a kormányzásba. Tehát, hogy egy galvanikus leválasztás mellett ő semmit nem változtat rajta. Ha viszont az Agopennek adunk lehetőséget, és az engedélyező szelepeket elindítja, akkor két van arányos szereppel, változó áramerősség mellett változó sebességgel tudjuk a hidraulika olajat áramoltatni a kormány mozgató munkahengerbe, és ezzel kormányzunk, és közben egyébként a leválasztó szelep a kormány oldalt, az teljesen eltűnt, a kormány meg sem mozdul. Ott igazából egy érzékelőnk van benne a rendszerben, hogyha a kormány oldali lezárt részben megmozgatjuk a kormány mozgatásával az olyat, ami jellemzően egy ilyen pici mozdulat, akkor automatikusan lekapcsoljuk a kormányzást, és visszakapjuk a saját kezünkbe a kormányforgatást. És nagyon izgalmas, hogy ebből van ilyen nagyobb traktorra való 60-90 literes, egyébként tőlük rendeltük tavaly egy 90 literes, és egy quattrakba tettünk be, tehát egy quattrak az fut egy ilyen hidraulikus tömbbel. Az pedig nem kicsi. Az nem kicsi, az nem. A maga azt hiszem 500 feletti lóerejével. Van még egy érdekesség. Rá is akartam kérdezni. Erre a hosszúra, hogy ez micsoda. Ugye a szögszenzorból mi ezt ajánljuk, és ez is a legnépszerűbb, hogy feltesszük a hídra, kicsit hátrafele forgatjuk, erről van részletes mutatható, és tök lasszul lehet követni, hogy áll a kormánykerekünk. De hogyha nehezen férünk hozzá, vagy olyan spéciás van, vagy esetleg vagy csak egyszerűen vannak ilyen preferenciája van, ugye akkor a munkahengerrel vagy a rukkolakkal a távolság változásával egy ilyen lineáris érzékeléssel is lehet a kormány elfordulást érzékelni. Tehát nem forgásból, hanem lineáris mozgásból vesszük azt, hogy hogyan áll a kormánykerekünk. Ebből is sikerült egy ilyen robosztusabbat beszereznünk, ez ilyen 8-as átmérőjű vas. Egyelőre jók a tapasztalatok vele. Jó, és akkor nézzünk egy picit tovább. Van itt, talán ezt még itt kiemelném, hogy van egy úgynevezett külső ipari routerünk, amiben SIM-kártyát lehet belehelyezni, és az arra való, hogyha az embernek egy nagyon olcsó, nagyon egyszerű tabletet lehet beszerezni, amivel egyébként mi is nagyon sokszor csak SIM-kártya nélküli tabletet tudunk beszerezni, akkor ő fogja adni az internet szolgáltatást úgy, hogy beleteszünk egy SIM-kártyát, hogyha nem a tablet jön be. És akkor itt jön a varázslat. így van, mert hogy szakaszolni is. Hogy szakaszolás, szakalozó doboz, ez itt kifejezetten saját fejlesztése a kis csapatunknak. Balázs szerintem akkor ezt is. a Balást akkor már is ide hívjuk. Még egyetlen egy kérdés, mert mielőtt átadod a mikrofont, hogy ugye itt árakról beszéltünk, és ugye ez volt az olcsó. Igen, az rendszer. egy 550 000 forintos áfa. Meddig ugrik ezt fel, mondjuk, hogyha akár ezt a rendszert alkalmazzuk, vagy használjuk. A hidraulikus rendszernek az ára az 990 000 forint, tehát hogy 790-től megy az egyszerű tablettel az agymotoros, és 990-től a hidraulikus rendszer. Ez mind szerel maga, tehát nagyon fontos, amikor hasonlítjuk másokkal össze, hogy itt adunk ugyan távoli támogatást, de hogy a gazda maga készíti el. Sándor, köszönöm szépen, és akkor leveszem Köszönöm. a mikrofont, átadom Balázsra. Szia Balázs! Felhelyezem ezt neked, és akkor, tehát Gunics Balázs, ugye őt is jól ismerhetitek már abból a videóból, amit készítettünk ugye nálatok, ugye a te traktorodban ültünk akkor, és akkor is már több mindent láthattunk, meg sok mindenről beszéltünk, hogy mit tudsz, szerintem a szakaszolás is szóba került. Szóba került, de nem tudtuk bemutatni. Nem tudtuk bemutatni, de most ugyan traktor nincs, de mintha itt lenne virtuálisan, már is láthatjuk. Hát hogyha itt ráközelítetek a kijelzőre, nem tudom, hogy mennyire lehet látni, akkor lehet látni ugye azt, hogy kapcsolgatja befelé a szakaszokat, és ugyanezzel a lendülettel, hogy itt a vezérlőn is lehet látni, hogy amikor zölden világít, akkor ugye megy. Ha most itt kézzel elkezdek egy-két szakaszt kikapcsolni, akkor ugye azok átváltanak pirosba. És így lehet megoldani akár egy 3 vezetékes perrendezőnek a külső szakaszolását, akár egy komplett perrendező vezérlést, átfolyásmérővel. Rengeteg olyan gazdával találkozok. Közben megnyomhatom, mert ha minden igaz, akkor megyünk egy olyan területre, ahol mindjárt automatikus szakaszolást is fogunk közben látni. Bocsánat, hogy félbeszakítottalak. Tehát nagyon sok olyan gazdával találkozok, aki ugye bent a fülkéből tudja állítani a nyomást, és akkor ott ő elkezdi lekapcsolgatni, és itt alul ugyanezt látjuk.
végül is. Lehet állítani az időzítést, meg minden ilyeneket. Szóval létezik rengeteg olyan párnetező Magyarországon, ami nem képes a menetarányos kijuttatásra, de hogy 90%-ban megvan rajta minden, ami ehhez szükséges. 2 dolog hiányzik, egy vezérlő, ami ugye van, illetve egy átfolyásmérő. És az átfolyásmérő alapján, meg az RTK pontos helyzetmeghatározás alapján mind a menetarányos, mind az automata szakaszolás megoldható viszonylag költséghatékony módon ahhoz képest, amit mondjuk csak egy sima menetarányos kijuttatásra el kellene költeni. Tehát ez szerintem nagyon nagy előny, ugyanezzel a panellel, csak másik kóddal meg tudjuk csinálni mondjuk egy monoszemnek a szakaszolását, egy gabonavetőgépnek a szakaszolását, művelőútkezelését, minden ilyen dolgot, mert lehet, hogy ebből lesznek különböző alvariánsok, amin kicsit kevesebb alkatrész van, hogy költséghatékonyabb, meg kompaktabb legyen. Hát igazából erről fejleszteni már nem akarunk, inkább leszedni róla dolgokat. Értem. Hogy... Tehát a fejlesztés irány az egyszerűsítés. Igen. Amikor megcsináltuk, azt mondtuk, hogy kellenek szükséges dolgok, és jó lenne egy kicsit ilyen játszani, kísérletezni. Ezen rajta van a játék kísérletezés. Most ez az 1 év után azt mondjuk, hogy jó, hát az játék részéből egy kicsit engedni kellene, és inkább csak fókuszáljunk majd arra, ami a szükséges. És ami most ilyen nagyon nagy újdonság, az pedig itt mellettem van, az az izobusz. Itt is, hogyha ráközelítesz, itt mondjuk tök egyszerű lesz, mert egymás mellett lehet ugye látni. Van egy Mülleres MIDI vezérlőnk, és itt, ahogy haladunk be, kicsit tehát rágyorsítok, itt, ahogy haladunk be, ahogy kapcsolgatja lefelé az AG Open a szakaszokat, az ugyanúgy megjelenik az izobuszon magán is. Ez akkor a következő Ez a következő fejlesztési irány. Én nem merem azt mondani, hogy ez most tavasszal tökéletesen fog működni traktorba, de még az is előfordulhat. Minden esetre nagyon bíztató, ahogy halad. Ez 1 év alatt idáig forta ki magát, hogy van egy teljesen jól működő task controllerünk és section control, ahogy ezt az izobuszban mondják. Mindez úgy van megoldva, hogy elméletileg egy gyári traktorba rá lehetne dugni az AG Open-t, mint egy külső terminált, egy sorvezetőként, és csinálja a szakaszvezérlést úgy, hogy a gyári monitoron megy továbbra is az izobusz eszköz. Balázs, meglátjuk, hogy mi lesz belőle. Köszönöm szépen, hogy ezt is bemutattad, neked persze Sanyi kollégádnak is, és akkor hát szombatig Agromas Expo, úgyhogy gyertek és ismerjétek meg az AG Open rendszereket. Nektek meg sok sikert. Köszönjük a lehetőséget. Sziasztok!